Igen. Sziasztok! Most 2 patit fogunk bemutatni. Robbanó gyorsaság itala, éhségitala. Mutatom is a robbanó gyorsaság italát. Látjátok, milyen sok életem van? Megmutatom, milyen gyorsan lehet futni. És mekkorát lehet ugrani. Mindjárt csak ki kell mennem. Na. És ugrok. Látjátok, itt fenn vagyok. Na, gyere! És bemutatok még egyet, az éhségitalát. Az éhségitalát. Ilyenkor nagyon sokat kell lenni, mert meg fogsz dögleni, ha nem is. És eszem. Na. Nos, ennek a videónak itt is van vége. Szóval, sziasztok! Ha tetszett a videó, és meg akarjátok tudni, hogy csináltuk ezt a fotit, akkor lájkoljátok a videót. Sziasztok! Megtagadod a szerelmünket.